Létezik-e igazi szabadság a szerelemben? Hiszen a rózsaszín köd által legtöbbször nem is a másikat látjuk, nem is őt szeretjük, hanem azt a képet, amit elképzeltünk róla. Aztán elmúlik a szerelem, és a másikra vagyunk dühösek, hogy miért nem olyan, amilyenek elképzeltük. Párunk meg néz ránk bután, hiszen ő nem változott. Kizárólag mi ruháztuk fel olyan tulajdonságokkal, aminek sohasem volt a birtokában. Képesek vagyunk-e a köd mögött a másikat látni? Képesek vagyunk-e örülni annak, ha a másik jól érzi magát, akár nélkülünk is? Vagy csak azt akarjuk érezni, hogy mellette mi milyen csodásak, szerethetőek és szépek vagyunk. Azt mondják, a szerelem 2-3 évig tart. Utána átalakul szeretetté. De ha magában a ködbe vagyunk szerelmesek, és a köd eloszlik, akkor eltűnik a szerelem is. Viszont a szerelem után, vagy közben létrejöhet két ember között valami más. Más, amely az egymás tanulásától, az állandó változástól, elfogadásról, tiszteletről, az örömteli együttlétekről, az intimitásról, az élvezetekről, a jóban-rosszban szól. Amikor már tényleg a másikat látom, minden csodájával és gyarlóságával együtt, és azt akarom, hogy örüljön, hogy mosolyogjon, hogy élvezze az életet. Mellettem és nélkülem egyaránt. Azt gondolom, hogy azok a párok, akik ezt megélik, végtelenül szerencsések. De ez nem csak szerencse dolga, mert a közös hullámhosszon kívül rengeteg munkára van szükség egy ilyen kapcsolatban. Ossza meg velünk véleményét a Női Napozó Facebook oldalán, írjon e-mailt a titkokukacaktivradio.hu címre, vagy hívjon a 70-es körzet 215 64 40-es telefonszámon.